Minden évben közösen szoktuk megnézni az ilyen nagyobb eseményeket, a State of Play legalábbis ezt mindenféleképpen, úgyhogy ezt ma is megtesszük és megnézzük közösen, hogy mit gurít a Sony. Túlságosan sokat nem várok, Wolverine trailert akarok, semmi mást, csak azt. Ez meg kiderül. Ja. Ja, igen, ebből a szarosból már látunk, bocsi, tudom, hogy szaros, de ebből már látunk azt hiszem, egy dolgokat. Ebben eléggé érdekes. Scan for Soltari signals. Signal corrupted. Approximating. Eléggé... Is that the thing from the ridge? Confirmed. You better stay out of my way. Eléggé Returnal beütésem van. How's it going? I'm Gregory Látunk, Creative Director at Housemark. Today we are thrilled to show off this first look of gameplay for Saros running on PS5. Saros builds on Returnal's award-winning action and tells the emotional and haunting story of Arjun Devraz's drive for answers on the shape-shifting planet of Carcosa. A Returnalt is szerettem egyébként, csak nem voltam elég kitartó hozzá. Hamar feladtam. Újra kéne tolni ezt is. By holding R1, you can defend yourself and absorb projectiles. Wow. By absorbing projectiles, you can now hit back hard using your power weapon. By holding the adaptive trigger on L2, you'll be able to destroy enemies using Eclipse-driven weaponry. Nyilván ez is fúra ki fogja használni a DualSense egyértelmű. A Returnal is kurva jól használta, azt is nagyon jó volt. Soltari holocache detected. Mark it on the map. Here is a Soltari holocache Jól néz ki. where you can learn more about lost Carcosa. I'll try to forget. Hold on for me. I will find you. I promise. Most nagyon kedvet kaptam a Returnalhez amúgy. Jó, nyilván a bitrate a szétesik, de ez kurva jól fog kinézni. This is Second Chance, where you can be revived on the first step to get straight back into the action. Ez az első halál van egy, halál után van egy Second Chance-ünk, aha. Ez mondjuk jó. Főleg, hogyha ilyen roguelike cucc ez is. Akkor nem árt. Abban. A tök. Jó, elbaszottságból is se lesz hiány, oké? We hope you loved that first look at gameplay. We're looking forward to revealing more on our mysterious and moving story and our amazing ensemble cast of NPCs in the coming months. Next year is when you'll be able to play Saros on PS5 and enhance the PS5 Pro.
Thanks for watching. We can't wait to share more from Jövőre all jön, of és the ez is team kap working on optimalizálás Saros. PS5 Pro-ra. Fasza. Zsír. Ki az, akik a... Jöge. Az a baj, nem kenyerem ez a roguelike-oskodás. De a Returnal is jó volt amúgy. Viszont most is szaros, hát az baj. Hát az baj. De ja, lehető legjobb nevet választották neki. Fasza. ...26 március, oké. Okay. Nyilván nem lesz D-ban vásárlás, de szerintem meg fogom nézni. Valószínűleg. Zsíros kenyér. Ó, ez már most a kedvencem, bármi is legyen ez. Cascade is one of our most highly trained operants. She's been shelved for 5 years. Ó, az ilyen... várjál? Disco Elysium? Mi volt ilyen? Nem? Várjál. De. De. Valami ilyesmi. Lead them to their deaths all over again. And what if she butchers it like last time? We'll do what we always do. Ez valami nagyon hasonló. A diszkó volt az, ugye? Jól emlékszem. Az volt valami ilyesmi. Nyomozgatós cuccoska. Nagyon érdekes. Long-range missiles get results. Show a little faith. We're at the end of history. Everything that could go wrong already has. Szóval jön ez is. Nem tudom, érdekes. Abban a pillanatban Flight Simulator jön a PS5? Nem! Hagyjatok! Mi a fasz? Ez az! Átbasszák a Flight Sim, az egyetlen egy olyan címet, ami még Xbox exkluzív maradt, átbasszák PC-re, vagy PS-re. Jesus! Mehet a repkedés most már PS-en is. Ez az! Igen, mert szerintem az a baj, hogy kezdenek rájönni mind a ketten egyébként az Xboxnál is, meg a PlayStation-nél is, hogy az, hogy kooperáció van, az végtelen pénz. Szerintem már az, hogy valami exkluzív, nem olyan mértékben tud eladni szerintem konzolokat, mint annó. És már ez egy végtelen pénz. December 8. Faj. A 24-es... Várjál, a 25... Nem a... Idén is volt Flight Simulator, nem? Hát Xboxon nem, de PC-re kitologatja. Végül is. I got 3 west side, frame shoot, on the T of execute. 3, 2, 1, execute. Battlefield. Ja, hogy ez most a kampány része, aha. Alliances that held since the end of World War II, gone. Dagger, this is Pax's ballsiest play yet. If they succeed, they will have secured the most strategic rock in the history of warfare. Want to help our friends take back this rock? You're playing a dangerous game, no doubt about it. Hát mondjuk az nem, jaj. Be Dagger done insurmountable odds. The whole world's gonna look different now. Nem meglepően jó lett amúgy a Battlefieldnek a multia. De most kifejezetten tetszik.
A jön nehéz is majd ugye az ingyenes Battle Royale, meg minden. Megnézzük mindenféleképpen. Most pontosan az az év van egyébként, hogy a kód az rohadtul nem fog érdekelni. Ez meg annál inkább. Október 10. Ez az végtelen pénz. Hey everyone, I'm Sean Benson. And I'm Sid Schumann. Sean and I are back to share news and release dates for games coming to PS5. But first, thanks to EA and Battlefield Studios for that new look at the single-player campaign for Battlefield 6. It launches October 10th on PS5. Készít a hidegfront. Figyelj, 3 napja olyan fejgörcsöm, hogy meg akarok halni. Most is. Nem kell bemutatni, kitartás. Rohadjon meg az időjárás. Ó, igen. This PS5 remaster is a collaboration between IDOS Montreal and Spire, the studio behind remastered classics like Tomb Raider and Soul Reaver. On its way back to the people, and you can't do a damn thing about it. You play as JC Denton. Don't tell me you're going to wear your an augmented operative working Nem most to volt uncover Deus the Ex. truth. This new version adds enhanced visuals, overhauled controls, and support for key PS5 features like haptic feedback. Igen, engem is minden évben az készít ki egyébként, hogy 30 fok után másnapra 5 fok van. Az dead. Tudom. Jó dolog ez. Deus Ex Remastered arrives on PS5 early next year. És remélem ez is 30 euró lesz legalább. It's almost Halloween, and you know what they say? Everyone's entitled to one good scare. Mi lesz a nagyon Halloween? Ó, igen, ez az új, a Halloween game. Ez amúgy... A tribute to the John Carpenter classic. The team at Ilphonic invites players to an asymmetrical horror sandbox where you can play as a civilian survivor or Michael Akkor ez ugyanolyan survival horror game lesz, mint amik a Dead by Daylight, meg a Texasi láncűrészes dolog, meg hasonlók. He possesses unique abilities like shape jump, allowing him to move around the map unseen and pop out where you'd least expect him. Anyád. Azért úgy menő. Playing as a civilian, it's up to you to lead townsfolk to safety, find a phone, and call the police for help. Ilyen upscale-nek néz ki. Lehet, hogy van benne valami. De már a remasterök... Na. Azokat simán megcsinálja egy AI. Hogy felült a hülye? Become the boogeyman or protect his victims when Halloween the game launches on September 8th, 2026. Zsír. Two big announcements from 11th Hour Games. First, their hit action RPG, Last Epoch, is in development for a PS5. This celebrated dungeon crawler is known for its extensive skill customization. Korán bejelentették, hát egy évvel előtte szóltak, hogy figyelj majd, Halloween, jön. Az a baj, szerintem azzal is, meg az összes többi ilyen survival horrorral, hogy ott van a Dead by Daylight, amit nem nagyon lehet lenyomni. Próbálkoztak meg párral, de az a baj, mind nem igazán jött be. Sajnos. Úgyhogy, ja. Kíváncsi ezek rá egyébként. DBD-zni sokat szoktunk. Sokat. Azt csipom. The Seven Deadly Sins Origin is Jézusom. an open-world RPG based on the beloved Japanese series, offering a vast single-player campaign and multiplayer areas where cooperation and exploration go hand in hand. Follow in the footsteps of Tristan, the Prince of Britannia, and play an original story you can experience only in the csak ez a beetetés része, mert ha jövő év is ilyen szar lesz a Sony-nál, akkor le kell kezdeni gondolkozni, hogy Cook your own meals. Hogy a baj van. And craft new items as you explore Britannia on your own. Or step beyond the open world to tackle dungeons with a team of up to 4 other players. In a multiverse that transcends time and space, original heroes join forces with beloved characters to embark on a grand adventure. Hello. Most tök új layert használok egyébként a Twitchnek a
Hát a Twitch stúdiót használom izére. Chatre, minden szírszarra, még fura. Még szokni kell, hogy így egyben van minden. A múltkori Silent Hill szétugrott az egész, mondom, valamit változtatni kell. Ez most így maradt, ez jó lesz. Milyen Sonic Racer? Jaj, de jó. Aha. Menő. Nem tudom, nekem ezek valahogy, meg ez a Mario Kart, meg ezek nekem sose kötöttek. Lehet azért, mert is gyerekem, akkor lehet, hogy lekötne. De így jelen állásban annyira nagyon nem. Nem tudom, ilyen handheldben mókása lehet. Pölő. Egyébként ott a chatten. Jézusom, már hallom. Chattet jön ott a link. Nagyon friss, meleg, ropogós, tegnapi videó. Nagyon okosságokat mondok benne én is, nagyon szép vagyok én. Azt szét lehet fejelni, és like és csengőcske, meg minden ilyesmi, amit amiket szoktak mondani. Rendben vagyunk, jaj, minden oké is. Mi a helyzet? Mizu. Kifli rossz akarik szokás szerint. Jaj. Team Ninja, várjál, ez abban a pillanatban... ez a Neo? Ez az új Neo, nem? I am Himiko. On my honor as queen, I shall defeat Hiroko. My timeless friend. I trust you. Nothing will stop. Ja, mert abból volt valami demo. Igaz? Dolgozol? Na, akkor kitartás. Kitartás. Nem van így. Várjál. To rule, one must prove their might. The light of hope lies unseen at the end of time. Go now! You wish to become Shogun that badly? De... Maybe you don't want it enough. Nem valahogy ez nekem nem. Sose jött át amúgy. Túl banja voltam a Neo-hoz. Na. Az mikor jön ki? Hogy már olyan hamar kapott demót. Február 6. Aha. Nem emlékszek rá, hogy azért pár hónappal ezelőtt már nyomkodták az emberek a demót, meg hasonló. Tök jó. Új. Várj, ez nem a... De, ez a... Aj, de gyorsan akartam kimondani, bazd meg. Tudom, ezt már láttuk. Ezt már láttuk. Még azt hiszem a PS 1-es, 2-es szériában volt nekünk. Várjál, azt hiszem ezt nyomtam is annó. Azok meg nem mondom, le nem ugrik a címe. Az meg. Dynasty Warrior, az meg. Pedig ezt már láttuk is. Pedig az a baj, egyébként amiket láttunk, akkor nagy része remaster. És ez baj. És kurva nagy baj, a jövő év az megint azzal fog eltelni, hogy remasternek a remasterje. Ó, cicik, mármint hogy... Bandai. Our true objective is to save this world, our current world. Need I remind you that tampering with history is strictly forbidden? Mi? Ja, hát persze, hát. Azt nem mondta, hogy valakinek a szeme fogja meg először a tekintetedet. Na, azért, na. Hoppá. Ez Code V. Még nem tudom, az egyen nem játszottam.
Amúgy így, amúgy ja. Igen, mert az egyet azt mindig el akartam kezdeni, csak mindig volt helyette valami más. Sose lett belőle elkezdés. Be ideje lenne, illő lenne. Kódvég, zsír. Január, olyan hamar. Addig le kell tolni az első részét. Bazeg. Mi a fasz? De mi az, hogy csak PS5-re jön? Igen? Hát akkor mindenképp meg kell nézni. Today, we're joined by the game's director, followed by news from other special guests who are joining us just as Tokyo Game Show kicks off in Japan. 皆さんこんにちは。ファイナルファンタジータクティクスイバリーズクロニクルズのディレクター前広です。プレイステーションで発売したオリジナルのファイナルファンタジータクティクスから30年近く経った今でも多くの方がこのタイトルをお気に入りの一本として挙げてくださっており、オリジナルスタッフの一人として大変嬉しく思っています。今回イバリーズクロニクルズという新しい形で再び皆様にお届けできることに我々もワクワクしています。フルボイスや難易度調整などファンの方はもちろん、これまで遊んだことがないプレイヤーの方にも快適に遊んでいただけるように様々な工夫を行いました。 Jesus. Do not feign concern for me. I see your words for what they are. どなたでも楽しんでいただける内容となっておりますので、ぜひ遊んでみてください。それでは発売を。Valahogy nem tudom, engem azok se kaptak el soha. Pedig alapvetően azt mondják, hogy kurva jó sztoria van a... Nem is tudom melyiknek, valamelyik most jött ki 2 részben. Nem tudom, 16, 7, 8, 9... Már nem tudom követni az összes. Valahogy engem nem. Eddig jó. Ez az. アンクルさん、いよいよ発表できる時が来ました。はい。タイトル名はレッド・イット・ダイ・インフェルノです。なるほど。ということはレッド・イット・ダイの正統後継作品ってことですね。はい。開発チーム頑張ってます。このゲームは近接アクションとローグライトを軸に PVPVE の仕組みを取り入れた。Jó, zsír, megint valami roguelite, PvP, CDT-e, ez nagyon jó, tehát ez mindenféleképp szükség van. たくさんの恐ろしい怪物や他のプレイヤーのレイダーたちが入り乱れているフィールドを探索し、踏破を目指します。今度は地獄なんですね。はい。探索で手に入れたアイテムを持ち帰るため、無事生還したいところですが、死亡すると全てロストしてしまいます。所持品だけではなくキャラクターのボディもロストします。変わらず理不尽だね。はい。レイダーたちは探索と De hol vannak a sztori játékok? Sony, haló? Tehát... Hol? Ez eddig mind remastered, meg ilyen izé. 皆さんに新たな面白さを感じてもらえると嬉しいです。Nem tudom, az a kurva nagy helyzet egyébként, hogy jó, az nagy vonalakban azért igaz, de ebben a PS5-ös szériában igazság szerint olyan túlságosan nagyot nem tudott mutatni a Sony. Jó voltak, oké, jó cuccok, te azt mondom, hogy nem voltak, de azért a 4-es szériában sokkal durvább motyók voltak így egymás után. És ez nem tudom, kifulladás szaga van. Egy kicsit. Aha, délután is vagyok. Jézusom. Aha. Ja, amúgy ez menő. Ez is valami platformer cucc lesz, de ilyen
Aha. De amúgy menőn néz ki. Sikja, itt is szaridő van már több 2-3 napja. Az, hogy igen, olyan elveszi a figyelmed a háttér. Nagyon sok. Lenne rajta valami kicsi blur, vagy valami, hogy hívják, hogy ne vonzza annyira oda a szemed. De érdekes. Chronoscript, aha. Érdekes. De tényleg valami könyvben lenne vele a cucc, ami nagyon jól néz ki. Fura. Furi. Érdekes. Citizens of Pywell. Today, a new chapter in this land's history shall be written by our own hand. We fight those who wield power to prey on the weak. Micsoda? Beasts who think themselves men. That is what it means to be a Grey Man. The time has come to do what we believe to be right. Cliff, speak your Grey Man comrades. Uncover the truth that lies within, and let your heart speak without fear. In the end, all will come. Nem tudom, egyébként, már most bocsi, 2K-n nézzük a streamet. De valahogy mindegyik úgy néz ki, mintha ilyen 720p lenne, nem tudom mi van. A textúrák olyan szörnyűek. Érdekes. Your fight is not for revenge, nor glory, nor pride. This is your path. Remember who you are, and let it guide your path. For at the end of it, you will find the answers you seek. Nagyon érdekes. Hopp, abban a pillanatban Sony speaker. Ez nagyon fontos. Várjál. Tehát wireless speaker. Aha, tehát ez... Hát figyelj, amúgy... Amúgy egy hangprojektor helyett szerintem lehet, hogy jó megoldás. Főleg a 3D audiót tud. Csak kérdés, hogy hány 100 millió ezer forint lesz ez is, ugye? Még az, hogy vezeték nélküli, az kurva jó, tehát az... És akkor ez működik aha. PC-vel, a remote play, ezével a remote-tal minden szarra. Még ez jó. Aha. Érdekes. Kérdés, ez tényleg hogy fog szólni? Az a 3 remote play vásárolni fog. Amúgy ja. Én azt bírtam a legjobban ebbe a remote play dologba egyébként, mikor ugye ment belőle a hiszti,
hogy hát de ez csak egy olyan, mint egy telefon, egy PS kontrollerrel, mert ezt ugyanúgy meg tudod csinálni egy telefonnal. Tehát nyilván ez jogos, mert meg tudod csinálni igazából egy telefonnal. És akkor mondták azt, vagy csinálták azt, hogy jó, hát akkor működik, és akkor most már használható PS5 nélkül is, meg minden, és akkor nem kell hozzá PS5. És akkor mi lett az újítás, hogy nem kell hozzá PS5? Az, hogyha PS Plus nem extra, prémiumba vagy, akkor bizonyos játékokat tudsz streamelni. Tehát nem az van, hogy a saját játékaidat tudod streamelni, nem, hanem ami a PS Plus prémiumban benne van, azokat talán tudod streamelni. Tehát akkor ez még mindig csak egy olyan fél megoldás. Visit PlayStation blog for even more details. Now, let's check in on what's next for PlayStation Plus. Up first is the October monthly games lineup. Viszont most kurva jó hír egyébként, hogy az LMB 2 benne lesz a havi játékok közt. Az mondjuk jó. Az mondjuk jó. LMB-ket azt majd toljuk mi is. Hanyadik verziója jön a Last of Us 2-nek? Hanyadik változat jön? Ja, hogy Last of Us Day lesz. Azt hittem, már megint valami remake, master, mister. Ja, hogy bekön a katalógusba 2, aha. For PS5 members, this includes The Last of Us Part 2 Remastered, the definitive way to experience Ellie and Abby's story, alongside additions like the roguelike survival mode, No Return. Ez jó. Our update to the PlayStation Plus Classics catalog. Na meg ez a másik egyébként, ez a klasszik katalógus. Már most így bocs, hogy megállítottam, aztán ne szájt játszok, mindegy. Nem értem. Tehát ez a klasszik katalógus nem fejlődik, tehát nincs benne plusz, beleraktak X játékot, ilyen régi cuccokat, és azóta nincs bele plusz. Tehát nagyon-nagyon ritkán raknak bele plusz cuccot. Tehát ez nem éri meg. Nem éri meg azért a prémium. Tehát most... Also arriving this year, another all-time classic from the PS2, Tomb Raider Anniversary. Az Anniversary-vel szerintem soha nem játszottam. And up next, a special message from the creator behind one of PlayStation's most iconic franchises. Gran Turismohoz jön valami cucc megint? 皆さんこんにちは。グランツーリスモシリーズプロデューサー山内和則です。本日はですね、皆さんにすごく素敵なアップデートをお伝えできることを大変嬉しく思います。この2025年の6月25日に、なんとグランツーリスモの、累計売上本数が1億本を超えたそうです。100 millió eladott, az komoly. この1億本を超えるってすごいことだなって、作ってる僕らも思うんですけれども、でmondjuk egy Gran Turismo-tól várható is, mert ez nem egy kis címne. この年末にですね、僕らはグラントリスモ7のスペック3のアップデートを行う予定です。スペック3のアップデートには、2つのレーストラック、フォルミュラ1でも使われているトラックである。Új pályák lesznek, megint a Spec 3-ba. Az új kocsi, Ez jó, hogy szupportálják meg mindig. Jó az a Gran Turismo, aki szereti a versenyzős cuccokat, szerintem az egyik legjobb. Meg a Forza. Ugye most már is van PS-en szóval. 30年かけてグランツーリスモは1億本を達成しました。本当にありがとうございます。Szotyi. Eddig nem vagyok nagyon baszarva felhozataltól, mondjuk úgy. Megint színkombó? Abba a pillanatban Kratos? Ó, na jó. A 20 év... Na ez jól néz ki. Na ez kurva jól néz ki. Nincs hát a sok minden... Na de ez kurva jól néz ki. Ez talán még jobban néz ki, mint a Ragnarökös kiadás volt. Ez kurva jól néz ki, ez tetszik. Nyilván mire odaérek, hogy be tudnám előrendelni, vagy valami addigra nem lesz. Nyilván, mert az így szokott lenni. Na ez jól néz ki.
fighting longer than I can remember. Na jó, állj. Ezt így kell elkezdeni? Halóka, állj, vissza. Ne, állj. Vissza. Wolverine trailer. Várjál, most magamhoz nyúltam. Nyugodom. Mixelt in-game cinematic, meg gameplay, oké. Tehát akkor már nem... I'd like to say I'm not a violent man. Jó, a régi ruha. Oké, jó, engem megvette, kész. Nyertél. Doesn't matter where I go. How far I run. Death's always waiting. Just not for me. Because I ain't no hero. I'm Wolverine. Kurva jól néz ki. Állj meg. Állj. Várjál. Jó, tudom, hogy nagyon izé vagyok, mert én nagyon ilyen Marvel búza vagyok, de... Várjál, itt volt egy rész. Hol volt? Ez volt? Kicsit több gameplay volt belőle. A mozgás az... Hát nem tudom. Jó, nyilván ugye az Insomniac csinálja ezt is, úgyhogy biztos, hogy hajazni fog a harcrendszer ugye a pókember dolgokra, mert egyértelmű, de... Meg egyébként azt hiszem, hogy ezzel is rábasztak, vagy itt is valami kiszivárgott. Valami elég sok anyag kiszivárgott tőlük megint. De elvileg voltak már olyanok, akik tudtak vele, és hát ki tudták próbálni, és azt mondták, hogy kibaszott jó, de hát nyilván ugye nem hiszünk senkinek, mert majd elhiszük, ha látjuk, de megjelenési dátum nyilván nem lesz, hát valószínűleg. Azt szerintem jövőre ennek jönni kéne. Ó, néz ki. Ez jó lesz. Ez jó lesz. Ez jó lesz. Az Galactus? Állj! Nem. 2020. Yes. Pontos dátum akkor még nincs. The question that comes up a lot to us at Insomniac Games is, are you going to make a Wolverine game that is as violent, as visceral as the character in the comics? Igen, eléggé Hugh Jackman-es vibe-ja volt az arcának a karakternek, nyilván nem az, de olyan eléggé hasonló arcberendezése van. So Wolverine doesn't really remember a lot of his life, and that's got to be an extremely frustrating aspect. He's this ball of rage and fury, but then he could turn on a dime, and he could be very, very kind and tender in the next moment. When we're casting for someone like Logan, what we're looking for in character traits are someone who can convey a lot with very little being spoken. When you have that first moment that we show in gameplay, tehát eléggé very little being spoken. When you have that eléggé Jackman-es az arcberendezése az emberkének.
Jó. Sokkal jobban tetszik ennek az arc. Tehát magának a karakternek az arca, mint ahogy annó a pókembert megcsinálták. Az nem tetszett annyira. Az se nem volt... Jó képregényhűnek lehet nevezni, de... Aha. And I played James Logan Howlett in Marvel's Wolverine. That one sort of works. Fans out there know what Wolverine is, who he is. My job is to try and find the essence of who Wolverine is, especially as it applies to our story. People hurt him, people take from him, people betray him. He still fights for people who can't fight for themselves. It's one of the greatest honors of my life, one of the biggest responsibilities I've ever had, and one of the coolest things I've ever got to do. The entire game is built around staying true to the Wolverine experience. And then how do we want to put our Insomniac stamp on that? How do we want to put our own spin and creativity, but still give something new and fresh the fans are going to be excited about? It's the full package. It is a level of detail that we've never been able to do before. You could see it in the trailer. You can see pores. You can see blood in between the little lines of his teeth. I love the attention to detail. Legyen jó, ne legyen olyan cool állapotban, mint a Spider-Man 2 volt megjelenéskor, mert az borzasztó volt. Azon rettenetesen sokat kellett patchelgetni, mert az szinte csúnyább volt, mint az első rész. It's always nice teasing the depth and the amount of characters that we'll be seeing in the game. Omega Red makes an appearance, Mystique is there, and there are some hints to other characters that fans of Wolverine will recognize for sure. Another visual element of Marvel's Wolverine is the blood. The blood tech that was put into this game is pretty phenomenal. There's a part in the trailer where Logan jumps down and then he does the claws up through the face. That one I thought maybe was going to be taking it too far, but I am so glad that we have it. It looks fantastic. Wolverine's combat, making that special, making that feel like him, making it feel different to anything else you've played, that's a tough job. What's so cool for me is there was this one section of the game I got to try. It was just visceral, immediate. Az, hogy ennyi technikai háttér helyett inkább mutathattak volna egyébként több gameplayt belőle. Mert én értem, hogy mennyi munka volt vele, meg minden, csak our past games. It has a sense of urgency and forward movement and rage and fury, and that's Wolverine. One of the cool things about Insomniac is they are probably the most collaborative group of people I have ever worked with. They make you feel part of their team. That's not something you always get. We've been in a creative collaboration with Insomniac Games and PlayStation for over a decade now. We've made some of the greatest superhero games of all time, and that was always the goal, making games that are timeless. I think fans are going to be excited, but I'm also really excited about it because I'm really proud of what we made. We're focused on making the best Wolverine game ever. On behalf of everyone at Insomniac Games and the Wolverine team especially, we want to thank you for taking time to watch our trailer. We can't wait to show you more in spring of 2026. Jó lesz, jó lesz. Végül is ennyi is, végül is értünk az egésznek. Végül is itt már semmi más nincs. Ja, nem tudom. Nem tudom. Eddig eléggé tartalmatlannak tűnik az a jövő év is egyébként. Meg ez a speaker is olyan, hogy hát mit tudom én, aki allergiás a hangra, az nyilván nem ilyet fog venni, az beruház egy normális hangrendszerre, vagy egy fejhallgatóra, vagy tök mindegy mire. Ez olyan fura. Szerintem ez még mindig nagyon kevés. Egyelőre. Jó, láttunk oké a Wolverine-ből elég sokat, de hát mit tudom én. Többre. Jó, az, hogy többre számítottam, ez hülyeség, mert egy State of Play-től nem lehet túl sok mindenre számítani, de nem baj. Nem baj. Megnéztük, nem baj. Megnézzük ugyanígy. Vagy jövőre